Azt a mekkorát tévedtem. Az igen. Na. Csapó 1. Kóstolunk. Újra édességek és üdítők vannak a palettán. Lássuk, ki lesz a jobb. Ők vagy én. Twix, ugye? Ez a Twix dolog? Hát azért itt van méretbeli különbség, azért jócskán. Próbáljuk roppanásból. A Twixből ugye van egy keks darab, az alapja. Sokkal jobban roppant ez. Nézzük a nyomulását. Az egészen jól tart a karamell benne. Egy kicsit jobban elengedett. Illatbeli különbség nincs. Nem vagyok egy Twix kopó, mint Snickers kopó, de amúgy szeretem. Ez jobban ízlik. Ez jobban ízlik, és félek, hogy beletrafálok abba, hogy ez a olcsó. Több a ízvilág ebbe a Twixbe. Az miért fogom azt mondani, hogy ez a drágábbik, mert jobban roppant, tehát jobban hallottam a keks roppanását. És íz egy kicsit finomabb, úgyhogy remélem, hogy a kisebbik a befutó. Király. Igen. Ezt finom. Hát ebből megint nem jövök rá. Forog már? Nézzük sziszenésre. Ó! Egész szépet pattani sziszem. Ugyanaz. Megint egyformán hideg, mind a kettő. Nézzük. A tonika az a helyzet, egész jó kis keserű üdítő ital. Nagyon szeretem, főleg ízesítve. Melyik az eredeti? Nehéz megmondani. Arra fogok alapozni, hogy melyik a legkevésbé keserűbb, mert úgy gondolom, hogy az eredeti tonik, vagy hát a originál valamelyik Schweppes, vagy Kinley, vagy bármelyik tonik, az inkább a keserűségére próbál rájátszani, míg az utángyártott szerintem arra, hogy fogyaszthatóbb legyen és közkedveltebb. Szerintem ez lesz az eredeti tonik, mert ez kicsit keserűbb. Ez meg az utángyártott. Tévedtem. Akkor az eredeti fogyaszthatóbb. Egészség. Ja. 1-1. Jöjjön ismét valami nyalánkság. Ez a Milky Way lesz. Azért ilyen pici darabot kapok valószínűleg, mert a bevásárlásnál bevásárlókocsiból kiesett az egyik, és átment rajta a bevásárlókocsi kereke, így meglapítottam. Abból rájönnék, hogy az melyik, és így nem jövök rá, mert így csak a vége van letörve. Ennek az illata teljes tejcsokoládé is sokkal vastagabb, mint ez. Ennek az illata kakaós és kakaómassza. Nem tudom. A külseje roppan finoman. Roppan. Összeragadt tőle az összes fogam. Ez nem roppan olyan finoman. Nem. És nem is ragad annyira. Ez az eredeti. Szerintem. Hoppácska! Újra belestünk abba a csapdába, hogy az utángyártott finomabb. Vagy hát szerintem finomabb. Sokkal teljesebb, vastagabb és roppanosabb. Megnézzük az összetételét. Sokkal krémesebb benne a tejkrém, mint itt. Sokkal sűrűbb. De érdekesebb, hogy ez tejcsukisabb, mint ez is roppanosabb. Oké. Amúgy a Milky Way-en mentünk át. Hát jó, akkor vezetnek a termékek. Jöhet a következő etap. Öblítés. Így kéne várjon, míg a mosógép befejezi a funkciót. Egyformán hideg mind a kettő. És jön akkora méret. Na nézzük sziszentésre. De nehezen ilyenik. Húha,
Narancsos illatot érzek. Narancsos illatot érzek. Hú, ez tényleg narancs. Ez inkább citrom. Ugye egyik a Fanta, másik meg az utángyártott, csak nem tudom, hogy melyik. Ez finom, narancsos, édes. Emlékeztet a karácsonyi narancsra, amikor kannába veszed a 5 kg narancsot, van az 6 is, meg 7 is, de akkor megveszel egy kannával, és akkor hazaviszed, aztán ez tök finom. Tuti az utángyártott. Ez sokkal finomabb. Sokkal ízesebb, sokkal fantásabb. Ez lesz az eredeti. Igen. Nem, ez nem adja vissza. Kevésbé narancsosabb ízű. A Fanta sokkal jobb. 2-2. És a mindent eldöntő utolsó kör következik. 2-2 állásnál. Ki viszi be az utolsó touchdown-t? Hát nyilván én. De nem biztos, lehet, hogy ők. Az a Delissa. Ez nagyobb méretre, szélesebb és hosszabb is. Összemérem. Húha! Illatra itt a külső kakaómasszát érzem nagyon. Viszont itt illatra egy kicsit ilyen magyarósabb, vagy hát nem is magyarósabb, ilyen jobban, mint az egész töltelék átjárná a terméket. Ez annyira nem tetszik. Ez olyan furán roppant szét. Na, kóstoljuk meg. Finoman omlik és ropog az ostya. Érezni ezt a tejkrémet benne. Szerintem ez lesz az eredeti, de azért. Fekedőt szemmel szerintem onnan lehet rájönni. És lehet, hogy most ha marra nagyot tévedek, akkor ne hallgassatok rám. De ennek kevésbé ízesebb az ostjája. Tehát ahogy vannak rakva a rétegek, az a krém annyira nem járja át az ostjákat, és inkább ez a nyers ostya ízt kapom, mint ennél sokkal ízesebb a belseje. Úgyhogy szerintem ez az eredeti Delissa. Azt a mekkorát tévedtem! Az igen, ne hallgassatok rám. Bocsi, Delissa. Marianna finomabb. Ezt a kört elvesztettem. Összességében 2-re vezetek. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Hol a gin?